Naplóbejegyzés. Szombaton Edith és István válására mentünk el. Nagyon megható volt. Már hónapok óta nem hallottunk felőlük, állítólag megromlott közöttük a viszony, de aztán pár nappal ezelőtt a posta meghozta a válási meghívót. A polgári szertartás a Gellért téri házasság bontóteremben volt, utána a Szent Imre templomba mentünk át. A pap hosszan beszélt a hitről, többször belezavarodott a beszédébe, ez volt aznap a 3. válása. Majd megkérdezte a feleket, az eskü szent, de ha már így alakult, mit lehet tenni, kíván-e az itt jelenlévő társával együtt lenni? István határozottan mondta ki, nem, dehogy. Edith csak alig tudta kipréselni magából. Nem, dehogy. A szertartás után a templom lépcsőjén elkészült az utolsó közös fénykép, ezután Edith megállt a vendégeknek háttal, és eldobta a vállási csokrot. Barbara kapta el. A férjem még aznap este elköltözött. Majd vacsora a kis vendéglőben, pohárköszöntők, István az együtt töltött idő szépségéről beszélt, Edith az utolsó évek kínlódásáról, utána a szokásos tortadobálás, elváltasszonytánc, pénzgyűjtés az újrakezdéshez. Későn értünk haza.